Sok szeretettel köszöntök mindenkit, Mobilarena YouTube csatornáját nézitek. Ez egy tutoriál videó lesz, vagy edukatív, mert van előttem két készülék, Poco M8 5G, meg a Redmi Note 15 Pro, nem az 5G-s, hanem 4G-s. De ugye az utóbbi időben volt itt egy csomó Redmi meg Poco telefon teszten, és minden rapid tesztben el kellett mondjam, hogy talán a legidegesítőbb tulajdonsága ezeknek az olcsóbb Xiaomi modelleknek a töménytelen mennyiségű kéretlen reklám és alkalmazás ajánló, és kéretlen értesítés, és kéretlen bloatware. Szóval kifejezetten idegesítő. És ugye mindig elmondom azt is, hogy ezt relatív könnyű kikapcsolni, ha tudod, hogy hol csináld. Szóval ezt a videót két részre bontanám. Először elmondom, hogy mi ezzel az egészen a problémám, és az lehet, hogy nem lesz kedves. Másrésztről pedig utána hadd mutassam végig, hogy hogyan lehet megoldani ezt a problémát. Na, ugye az van, hogy ez régóta megvan ezekben a Xiaomi, illetve főleg Redmi meg Poco telefonokban, hogy valahogy azt az érzetet keltik benned, hogy azért, mert relatív olcsón vettél egy telefont, ezért el kell viselni reklámokat, és a gond ez az, tehát az egésznek az a problémája, hogy most már nem veszed olyan relatív olcsón ezt a telefon, tehát hogy a Redmi Note 15-ök meg a Poco modellek sem tartoznak okvetlenül minden esetben a legjobb ajánlatok közé. Sosem érzed azt, hogy túl van árazva, vagy ilyesmi, de hogy azért azt nem mondanám, hogy 20-30%-kal olcsóbb, mint a konkurencia. Cserébe viszont még mindig itt vannak a reklámok, sőt, én egy kicsit azt érzem, hogy ezeknek a hirdetéseknek a számossága, a gyakorisága és a pofátlansága is az elmúlt egy-két hónapban, vagy talán elmúlt egy évben nagyon jelentősen ugrott, és egyre zavaróbb ez a történet. Ugye alapvetően, hát azt mondanám, hogy két részre lehet bontani, vagy mondjuk azt, hogy három részre lehet bontani azokat a zavaró dolgokat, amiket ezek a hirdetések jelentenek. Az egyik az, ami a legegyszerűbb, amikor tele van tömve mindenféle olyan bloatware-rel, előre telepített játékkal, temúval és egyéb szíszorokkal, amire neked őszintén szóval semmi szükséged nincsen, de ott virít az ikon a menüben, és hát zavar téged, ezeket relatív egyszerű törölgetni, mert szépen végigmész, mindenket eltávolodott, el van intézve. A második szintje ezeknek a dolgoknak, amikor a Xiaomi-nak a különböző gyári alkalmazásai az értesítéseit közé beleszuszakolják a mindenféle ajánlóikat, ilyen tartalom jelent meg, ilyen zene jelent meg, itt nézzél rá, új tartalom itt, meg ott, meg amott, és ezek egyre sűrűbben jönnek. Ha simán próbáltunk egy olyat, hogy magára hagytunk egy ilyen Poco telefont egy teljes napig, Wi-Fi hálózaton, és több mint 10 értesítés jött rá egy nap alatt, ami kifejezetten csak ilyen hirdetési jellegű volt, és ez szerintem masszív túlzás, tehát ez nagyon-nagyon idegesítő. És nyilván ez a második szintje annak, hogy mennyire könnyű eltakarítani, mert ugye ezt alapvetően az értesítés kezelésbe intézed el, és letiltod azokat az alkalmazásoknak az értesítéseit, amelyek esetleg ilyen kéretlen izékkel támadnak téged, de hát ezzel is ugye kell egy picit szöszölni. És ugye a harmadik kategória az, amikor rendszer szinten jön az arcodba a reklám. Ez ugye jellemzően mindenféle olyan esetben történik, amikor te valamilyen Xiaomi gyári alkalmazást használsz, zenelejátszót, videólejátszót, biztonságmenüpontot, tisztítót, app gallery-t, témajavaslatokat, tehát vagy témázni szeretnéd a telefonodat, tehát hogy olyan alkalmazásokat nyitsz meg, amiket a Xiaomi tett rá a telefonra, és egyébként van funkcionális értelmük, tehát hogy nem véletlenül vannak benne, hanem ténylegesen ezeket szeretnéd használni olykor-olykor, és azok sok szempontból néha teljes képernyős üzenettel traktálnak téged, tehát megnyitod az alkalmazást, és a pofádba jön egy reklám. Ez nagyon sokszor nagyon béna reklám, nagyon sokszor a Temunak a hirdetése, de most a Bón találkozott ezzel, ami hát minden határon túlmegy. Ez egy PDF olvasónak a letöltésére buzdít egy félrevezető és hazug üzenettel, és ha letöltöd, tényleg egy PDF olvasó, tehát fel van a Play Store-ba, de hát nem véletlenül olyanok az értékelései, mint amilyenek, mert az még pluszba tele van reklámmal, szóval, hogy én szerintem ez már túlmegy azon a határon markánsan, ami tolerálható, és mindenképpen egy olyan dolog, ami nagyon erősen megtépázza a Xiaomi buszát. És ugye nem csak az a probléma ezekkel a dolgokkal, hogy itt vannak, hanem az is a probléma ezekkel a dolgokkal, hogy ezt nem úgy kapcsolod ki, hogy bemész a beállításokba, és oda van írva, hogy reklám kibe, és akkor megnyomod a gombot, és ki van kapcsolva, hanem szöszölni kell vele, tehát számos menüpontba be kell lépjél, variálnod vele,
ez nincs benne az átlagos embereknek és felhasználóknak a tudás szintjébe, hogy ezt hogyan lehet egyszerűen eltüntetni ezeket a reklámokat. Ezért aztán egy csomó olyan ember van, aki megveszi a jó árasított Xiaomi, vagy Redmi, vagy Poco telefont, és folyamatosan néz ezt a sok hülyeséget, és valahogy elviseli, de hát nyilván nem lesz tőle boldog. Ráadásul, hogyha elkezdenek jönni ezek a félrevezető hirdetések, mint amiket most a legutóbbi időben láttunk mi is egy-két tesztkészüléken, akkor nem csak, hogy nem lesz vele boldog, hanem kifejezetten káros is, és ez mindenképpen egy olyan dolog, ami miatt joggal lehetünk haragosak a Xiaomira, hogy ezeket a dolgokat ennyire ránk erőlteti. Na most ugye miután abban a helyzetben vagyok, hogy nekem vannak kapcsolataim ide-oda, ezért aztán természetesen mi jeleztük ezt a Xiaomi magyarországi képviseletének, hogy ez most már túlment egy határon, amit még így elviselünk, és sajnos közvetlenül a Xiaomi pekingi központjában nincsen drótom, de hogy megpróbáltuk, vagy hát legalábbis én szóltam, hogy ezzel valamit kezdjenek, és mondták, hogy hát ezt ők is realizálták, hogy ez itt Magyarországon, meg az európai régióban azért már kicsit problémás, szóval mennek vissza fel a feedbackek a Xiaomi központba, hogy ezzel kéne valamit kezdeni, de hát ugye nem látunk rá azokra a pénzügyi számokra, amiknek valószínűleg van olyan tétele, hogy a felhasználók által a telefonjainkon nézett reklámokból származó Xiaomi bevétel az X dollár, tehát erről fogalmunk nincs, hogy mennyi, de egyszerűen nem tudom elképzelni azt a szenáriót, hogy erről ne lehetne lemondani, vagy azt csinálni, hogy úgy állítják át a HyperOS felületet, hogy egy egyszerűbb módon ki lehessen ezt kapcsolni, mert ez ebben a formában ez már ultra ciki. Tehát, hogy a problémánk az alapvetően ez. Na, és akkor most azért van, hogy két telefon, mert most megcseréltem őket, nem cseréltem őket. A Poco telefonról már kikapcsoltam az összes hirdetést, a Redmi Note 15 Pro, ami nem 5G, azon viszont még mindegyik be van kapcsolva, és mindegyikbe be vagyok költözve, mind a kettőbe, szóval végigmutogatnám a Redmi segítségével, hogy milyen lépésekben tudod ezeket a hirdetéseket, értesítéseket és egyéb dolgokat kikapcsolgatni. Na hát itt van az orrom előtt a két készülék. Ugye azt látjátok, hogy mind a kettő a alapvetően szűzrendszer, és mind a kettő most már egy ideje Wi-Fi hálózaton lóg, és mind a kettő ugye fönn van interneten, és a Poco telefonomról már lekapcsoltam a hirdetéseket, a Redmiről még nem. Hadd mutassam meg a különbségeket. Értesítések. Van egy darab normális Google értesítésem a Pocón, és van nagyon sok kéretlen szar a Redmin, tehát, hogy látszik, hogy ez a kettő telefon, ez ugyanazon a hálózaton van, ugyanazzal a fiókkal vagyok bejelentkezve, és ugye miután ezen már kikapcsoltam, ez teljesen oké, hogy nincs rajta semmi különös extra értesítés, ezen viszont ömlenek olyan hirdetések, amikre nincsen szükségem. Úgyhogy ez az egyik része a sztorinak. A másik része a sztorinak, hogy ugye, ha bemegyek bizonyos alkalmazásokba, mondjuk a zenelejátszóba, akkor ugye az van, hogy ezt most még itt engedélyezem, hogyha átmegyek ide a zene lejátszóba, a saját zenék közé, akkor látjátok, hogy a Redmin még itt nyomulnak a Temus hirdetések, ezen a telefonon viszont nincs semmi, és még itt is a zenelistába is beletolja a hirdetést, tehát hogy azért ez egy elég jelentős különbség, de ugyanilyet tudok nektek mutatni a biztonságmenüponton belül, ami hát látszik, hogy a Redmi egy teljes oldalas Temu hirdetéssel indul, még ugye a Pokon bejött normálisan rögtön kapásból a felület. Szóval ez csak pár apróság, ami így az eltérések. És nincsenek ezek hosszú ideje használatban, nem azon, hogy ezek kumulálódtak így az elmúlt hetekben. Ez egy-két napja vannak ezek a telefonok bekapcsolva, és bejelentkezve a megfelelő hálózatokra, meg szolgáltatásokba. Ehhez képest a Redmi már ömlenek a hirdetések, a Pokon viszont miután kikapcsolgattam, már nincsen semmi. Na, és akkor hogy kell kikapcsolni? Oké, na, kezdjük azzal, hogy beállítások. És a beállításokon belül a legfontosabb és az első dolog, amit meg kell tegyél, az az új lejmenat arcadatok és képernyőzár menüpontban van. Hát gondoltad volna, hogy a hirdetéseket itt fogod állítani? Na, ide kell bemenjél, ezen belül van egy ilyen, hogy adatvédelem, és az adatvédelemen belül pedig van ilyen, hogy hirdetési szolgáltatások, és kapásból ezt kikapcsolod. Ezzel kezdjük. Ha ezzel megvagy, akkor még mindig az új lenyomat arcadatok és képernyőzár menüpontban legyél benne, és abban van egy ilyen, hogy engedélyezés és visszavonás, és itt van egy lista arról,
hogy milyen rendszeralkalmazásoknak van engedélyük. Ezekre általában szükséged van, amire nincs szükséged és kapcsolt ki, az az MSA, és akkor hát ő mindenképpen szeretné, hogy te ezt gondold át, de ne gondold át, tehát hogy várd meg, hogy lepörög a 10 másodperc, és szépen vond vissza ennek az MSH-nak az engedélyezését, így, ezzel a mozdulattal, és akkor ki is írja, hogy az engedély sikeresen visszavonva. Na ezzel ugye nincs vége a sztorinak, mert most jön az a rész, hogy igazából minden egyes olyan alkalmazásnál külön le kell tiltsod a hirdetéseket, ahol ezek meg szoktak jelenni. Ami azt jelenti, hogy hát szépen végigmész, kezd mondjuk a zenével, ugye itt vannak a hülye... Szóval itt vannak a hirdetéseid, nem is értem, hogy ezt miért teszi nekünk ide. És itt az a lényeg, hogy itt van egy ilyen beállítások rész, ebbe szépen belemászol, és a beállítások részen belül lehet kikapcsolni ezeket a dolgokat. Itt ugyanis a további beállítások, hogyha belemászik az ember, akkor lesz egy ilyen, hogy hirdetések megjelenítése, meg online ajánlatok megjelenítése, meg személyre szabott ajánlatok, na ezt mind kapcsolt ki a francba, és akkor, hogyha visszamész, akkor mindig azt látod, hogy itt egy hirdetés, de ne aggódj, mert hogyha ezt az alkalmazást én kidobom, és utána újra nyitom, akkor fogjátok látni, hogy eltűntek a hirdetések a zene lejátszóból. Halleluja. Na, akkor ugyanezt megcsinálod a biztonságnál is. Ide fölmész a beállításokba, és itt is a hirdetések fogadását lekapcsolod, akkor már nem fognak bejönni a teljes kijelzős hirdetések. Ugyanezt meg lehet csinálni a videó alkalmazásban is, ami ugye hát megint nyomja a hülyeségeit. És itt is az a helyzet, hogy vannak beállításaid, a profilodban vannak egyébként, itt megnyomod, és akkor itt is, hogyha mész, akkor azt mondod, hogy a személyre szabott ajánlásokat szeretnéd kikapcsolni, és akkor már ezzel is megvagy. Szóval így szépen végig lehet haladni, ugye ugyanezt érdemes megcsinálni a témáknál is. Ezzel is az a helyzet, hogy ugye amikor ide rányomsz a kis fejecskére alul, akkor itt is tudsz a beállításokba belemászni, és itt is ki tudod kapcsolni a hirdetéseket, és hát ezzel nagyjából mondhatnánk, hogy készen vagy. Ha bármikor máskor találkozom a hirdetésekkel, mondjuk van a Game Centerben, vagy egyéb más helyeken, mindig az az ökölszabály, hogy megkeresed a beállításokat, és annak az adott alkalmazásnak megtiltott, hogy hirdetéseket jelenítsen meg. Na, és hogyha az értesítéseket is szeretnéd elpucolni, akkor pedig ugye az van, hogy itt a beállításokon belül van egy ilyen, hogy értesítések és állapotsor, alkalmazási értesítések, és akkor szépen leszedi, hogy mi az, ami dobálhat neked értesítéseket, és ezeket szépen elkezded kikapcsolni. És akkor, hogyha mindennek az értesítését kikapcsolod, akkor azok nem fognak, én még ezt is kiszoktam, akkor azok nem fognak téged traktálni mindenféle értesítésekkel, amik mindenféle olyan dolgot javasolnak neked, amire igazából nincsen szükséged. És természetesen az már ugye saját egyéni preferencia, hogy az ide fölrakott mindenféle alkalmazás, játék és további alkalmazás közül melyeket fogod magadnak kitörölni. Ugye ezt nevezzük bloatware-nek, én biztos, hogy kitörölném a Temut, meg lehet, hogy a Booking.com-ot is, meg innen a játékokból az összeset, mert ezek általában elég csirkejátékok, szóval, hogy ezzel még mindenki elszórakozhat egy kicsit, de ha mindent megcsináltál, akkor elvileg eljutsz arra a pontra, hogy ezek itt eltűnnek, és nem is jönnek aztán vissza. Úgyhogy ezekkel lehet kikapcsolgatni a hirdetéseket egy Redmi vagy egy Poco telefonon. Na, mondanám, hogy ennyit erről, de hát azért ez nem ilyen dolog, hogy ők ráteszik a reklámokat, mi meg szütyörögjünk vele, hogy leszedjük őket, szóval ez semmiképpen nem oké. Ráadásul ugye van egy ilyen probléma is, hogy ugye most a HyperOS 2-n keresztül mutattam meg ezeket a dolgokat. A korábbi MIUI-n is nagyon hasonló helyeken voltak, ott még volt egy ilyen alkalmazászárolási trükk is, amivel még kellett küzdeni, és a HyperOS 3-on is nagyon hasonló helyeken vannak a dolgok, de hát amikor frissül a telefonod, akkor elképzelhető, hogy hát visszakapcsolódnak ezek a hirdetések, nyilván az megint el fog kezdeni zavarni, és akkor megint el kell kezdeni kikapcsolgatni őket, szóval, hogy semmiképpen nem, nincs ez rendben így. Ezt szeretném minden is üzenni a Xiaomi összes illetékesének, hogy mi ezért nagyon haragszunk, és egyáltalán
egyáltalán nem tartjuk előremutatónak, hogy ilyesmiket tesznek a készülékekbe, és kvázi ráerőltetik a felhasználókra. Na, viszont ez a videó, ez most valószínűleg egy olyan videó, amit bizonyára egy csomóan tudtátok már, hogy ez így működik, valószínűleg egy csomóan ki is kapcsoltátok már, de innentől kezdve ezt a videót fogjuk linkelni azokba a tartalmakba, amik ugye a rapid tesztek, Poco, Redmi vagy adott esetben Xiaomi készülékek kapcsán, és ahol ugye megint elkezdünk prüszkölni a hirdetések miatt, akkor majd meg fogjátok találni a leírásba ennek a videónak a linkjét, és akkor hát, ha ezzel segíteni tudunk azoknak, akik szeretnék kikapcsolni ezeket a funkciókat. Úgyhogy részemről ennyi. Remélem, hogy hasznosnak találtátok. Ha igen, és még nem vagytok feliratkozva, akkor itt az óriási lehetőség. Aki meg már fel volt iratkozva, annak nagyon szépen köszönöm a mostani kitüntetett figyelmet is. Találkozunk nagyon hamarosan egy következő videóban. Sziasztok!